Ez lenne az irodám? Nézzük, mi van itt. Minek raknak egy szórakoztató helybe kamerákat? Minden rendben van. Itt is. Itt is. Igen. Minden tök rendben van. Zsír. Pizza? Pizza? Ó, az a legragasztó akciós. Nem is rossz. A pizzáim. Hová tűntek a pizzáim? Pizza? Te felzabáltad az összes pizzámat? Pizza, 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 pizza. Na ebből elég volt. Pizza? Pizza. Szóval, Csika, miért mindig veled történnek ilyenek? Ja, talán utál a retardált animátorunk? Pizza, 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 pizza. Jarr, én simán el tudnám kapni ezt a szárazföldi patkányt. Először ki kéne találni, mi is ez. Sziasztok, pupákok! Na nézzétek, lenne számomra egy kis meglepetésem. Szóval gyerekek, a következő jelenet túl erőszakos volt. Ezért rekreáltuk. Jó szórakozást! Kat! Puff! Bombarobbanás hangeffekt. Puff! Puff! Boom! Boom! Befejezhetem végre ezt a szart. Te bezabáltad az összes pizzámat, Sziasztok, bupákok! Bupákok! Minden rendben. Rendben, bazd meg, nem tudok beszélni sem. Akciós az a lesz raga... Meg, hogy nem bírom felvenni ezt a kibaszott hangot. Bazd meg, most meg nem mentett el. Szóval gyerekek, az előző jelenet túl erőszakos volt. Szerintem ezt inkább próbáljuk újra. Szóval gyerekek, az előző jelenet túl erőszakos volt, ezért kifejlesztettünk egy profi szoftverbe. Nem kifejlesztettük, hanem rekreáltuk, de szerintem ezt a részt inkább vágjuk ki. Bazd meg!